by blue in danger. Red wrestler was blocked in danger. 2 points for blue. And then here this action, there is no danger position here. So this action, this is no point. So final decision, only 2 points for blue is confirmed and the challenge is lost. Szészülnyegen 3-1-es pontozással győz pirosban Mahmudov, Azerbajdzsán. Szészülnyegen 8. döntő mérkőzésre érkezik pirosban James Holzer, Egyesült Államok, ellenfele kékben Razvan Arnaut, Románia. On the men's team, the next round in red, James Holzer, USA, in blue, Razvan Arnaut, Romania. Vízszűnyegen, tussal győz, pirosban, Jelból, Kamaliev, Kazaksztán. On the men's team, the winner is Jelból, Kamaliev, Kazaksztán. Vízszűnyegen 69. döntőre érkezik Vajzsonyia, Kína, ellenfele Augusto Vargas Vale, Chile. On the men's team, the next pair is Vanya, China, and Augusto Vargas Vale, Chile. A szőnyegen tussal győz Demei Jadrajev, Kazaksztán. On the men's team, the winner